Tessen kérem egy feketét. Ha lesz pénzem, visszaadom. Tessék, rendeljen bármit magának. Nem iszom szeszes italt régen, de most jól jönne egy kis pálinka. Hogyha ma eljönnél a kávéhez, van ez innél, nem igaz? Beszélnék vele, tesszük egyet. Két cseresznye. Igen, két cseresznye, meg lesz. Mennyi nyomorúság. Sokat gondolkodtam ezen. Isten tudja, az ember valahogy megokosodik a börtönben. Miért volt maga börtönben? Maga rendőrségnél van? Ne, dehogy. Novellákat írok. Szóval ezért kíváncsiskodik, miféle vagyok. Tolvaj vagy lecsúszott arisztokrata. 100 évig nem találnál el, miért zártak be. Megmondom. Én voltam a csehszlovák úr. Miért csodálkozik ezen? Ajánlok magának egy üzletet. Ez lenne az első, amit másfél esztendeje kötök. Én babonás ember vagyok. Ne utasítson vissza. Ha startot rosszul veszem, mehetek a fenébe. 100 forintért elmondom magának az életemet. Nem hallgatok el belőle semmit. Talán megéri magának. Jönnek az ordidők. De mire a hó leesik, nekem is lesz téli kabátom. Kézzel varrott cipőm. Talán takarékkönyvem is. Rólam a mai napig azt tartják, gyáva ember vagyok. Igaz, nem emlékszem, hogy lett volna vala is gondtalan nyugodt éjszakán. De a sors akármint is adta a lépést, mert adta kegyetlenül. Én soha nem hátráltam meg. Féltem. Mindig nagyon féltem. De csináltam. És ez nem volt gyávaság. Hát nézzem. Ma jöttem csak ki, és már jár az agyam. Hogyan? Mind kezdjem. Össze szerencsém, idegen, bátorságom. Mit tudom. De azért csinálom újra. A terv az törvényelvtársam. Van. Nekem is van tervem megint. És ha nem jön közben semmi cvikli, végre is hajtom. Ezzel én megmondom őszintén, elképzelni se tudom azokat a terveket, amelyekről beszélt. Az életéről is csak annyit tudok, hogy elhibázta valamit. A születésemnél ott hibáztam el. Nem jó az, hogy akárki megszületett. Mindenkinek joga van az élethez. Honnan vesz ezt az őrültséget? Vérzik. Vérzik az orra. Jön a látha. Törött volt az ablak a szalmazsákon fölött. Mindig megfáztam. Amikor én megszülettem, a szomszédok hajnalig ittak a szerencsémre. És azon vitatkoztak, mi legyen majd belőlem. Kijártam az 5 elemit, az öregem műszerésznek adott. Ügyeskező gyerek voltam. Senki sem centírozott gyorsabban és pontosabban kereket nálam. Tudod, mit kapsz tőlem? Csinálok neked egy női biciklit. A váza is krómozott lesz. Mi van, mocorgó? Hol világos éjszakát, miről álmodik a lány, hogy jön egy király után. Legyél a feleségem. Hogy jön egy király után. Nekem már egy kereskedő segédudvarol, aki sátrat nyit a Teleki téren. Megkérte a kezemet. Biciklit csinál érte. Megnősül a Mocorgó! Mocorgó! Téged hogy hívnak? Jucinak. És a másik neved? Engem csak Jucinak ismernek. Eredj onnan, majd én. Mit bámulsz? Te még nem jártál ilyen helyen? Nem baj, ha 3 pengő, a 10. Ha szeretik az embert, nem baj. Röhely az élet. Vasárnap misére járnak, hétköznap lopnak az emberek. Én nem fogok ilyen halni közöttük. Gazdag leszek. Én gazdag leszek. Hát lopsz, te gazember! Te hálátlan disznó! Embert faragtam belőle! Megbízom benne és lop! 10 évvel ezelőtt még beléd vágom! Most esküszöm az anyám emlékeire, börtönbe juttatlak! Esküszöm az Istenre, hogy föl foglak jelenteni! Esküszöm, hogy följelentelek! Tolva élek az én egyetlen fiamból! Te! Akasztófa virág! Hát erre neveltelek! Mit vered a tüzet? Megvágtam ezt az orgazdát, minden héten 2